Igen, Krisztián. Mert István vagyok, itt a Tabu TV, egy csomó médium, és hogy nem lenne kedved igazából ilyen produkciót csinálni. De van rá kedvem. De még tudom, hogy Ruszki, hogy azt a társadalmat kágyúsabb figyelni. De komoly. Kurva jó, hallod? Figyelj, igazából szerdán és csütörtökön leszünk itt Budapesti Egyetem és Főiskolai Fesztivál, a Goldman Györgytéren, az itt van. Tudnánk-e beszélni esetleg mondjuk szerdán, egy reggel 8 órát? Oké. Megmutatom, hogy hol. Igazából itt, tudod, hogy hol van ez a Goldman Györgytér, tudod, 4-es 6-ossal szoktál jönni, igen, gondolom, igen. és itt oldalt van, tudod, ez a tér, ez az egyetem tér. Igen, igen. 8-kor tudunk szerinted ott találkozni szerdán? Tudunk. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Várok szeretettel. Hogy a bűnözőket, a pedofilokat el kell tüntetni a bolygóról. El kell tüntetni őket, meg kell semmisíteni. Ez az igazság. Jó. A nőket, a gyerekeket védeni és tisztelni kell. Köszönjük. Nagyon komoly. Jó, köszönjük szépen. Jó, 8 óra.